Cicasztok! Végre eljöttem a folytatással. És tudom, sokáig tartott egy kicsit, de az a lényeg, hogy meg lesz. Nem felejtjük el, nem hanyagoljuk el ezt a dolgot. Ugyebár az előző részben inkább moziztunk, most már végre egy picit aktívabban is részt vettünk a játékba. Úgyhogy vágjunk is bele, kezdjük is el. Ugyebár aki nem tudná, vagy nem volt itt eddig, vagy mit tudom én, vagy nem emlékszik, ugye ebbe a sorozatban csak a fő küldetés részekre fogok rámenni. Őszintén leszek, olyan rég játszottam, hogy már az irányítás sincs meg kb. Lassan, úgyhogy vicces lesz. Nem baj, legalább úgy csináljuk, mint aki most kezdi a játékot, nagyon jó. Jó, nyilván alap irányítás, az talán menni fog, úgyhogy kell előrefelé menni, meg ilyenek, nem? Na, hát ugye itt is vagyunk a kis csodálatos klubhelységünkbe. És akkor itt szépen be lehet mutatkozni embereknek, akik fontos szereplői lesznek a történetemnek. De itt ez miért nem csinál semmit amúgy, vagy majd később? Nem tudom. Vannak itt nagyon menő dolgok, amik majd később fontos részei lesznek a játéknak, csak ugye nem feltétlen a mi játékmenetünknek, már mint legalábbis az enyémnek. Nyilván csak a videó rész az ugye nem annyira. Na hát, ez a szobor, ez olyan gyönyörű amúgy, ez muszáj volt megnézni. Na jó, nem húzom tovább az időt. This should be interesting. One moment. Watch this. What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip Hát here. igen. I'm glad to be here, ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are firm but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to prefer notes. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Milyen jó, hogy a karakterünknek ilyen jó névmemóriája van, nem úgy, mint nekem, amúgy alapból. Mit csúgyarogtok rólam? Mindjárt leütök mindenkit. De szép. Jó, ilyen kell ide a szobámba. Együnk egy almát, mert miért ne? Ezt gyorsan megette. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. Annyira imádom ezt a csajt, komolyan mondom. Nekem biztos ilyen nagyon jó barátnőm lenne, hogyha így valójában ez így megtörténne. Golden gobstones. My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Szerintem szép neve is van. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Mindegy, most ezekről nem akarok beszélni. Nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Nagyon jó, és akkor még egy bemutatkozás. That's just brilliant, Amit.
Brilliant! You'd think you could... Ah! Why, hello! Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. It sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required Hát for ez all csodálatos, köszönöm. you will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Tipikus hollóátosabb. Na, hogy is van? Azt mondja. Hát nem így. Fú, gyerekek. Azt tudom, hogy nem a... Mindegy. Akkor legyen így. Mi? De ez most mi? Most ez miért így van? Minek kéne itt történnie? Valami nem stimmel itt nálam. Hát ez miért ilyen? Ez eddig is ilyen volt. Most nem azért. Ezek miért ilyen beállítások vannak itt? Mindenre ez fog előjönni? Most mi történt? Vagy... Ja, várjál, szerintem még azért, mert még... Igen, még nem tartok ott. Jó, hát akkor próbálgathatom én itt egy évig is. Azt nem tudom, mi támadott itt meg. Kicsit túl akarok... túlságosan előre akarok szaladni. Most le kéne menjek amúgy, vagy... Klubhelyiséget? Szerintem igen. Jó. Oh, hello. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? Ah, I've nem. been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Aha, Now, igen. in light of your Mi? unique situation, Új going karakterkészítés. into the fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Na, Here you igen. are. Erre van szükségem, köszönöm. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Puty. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Jó, hát itt még mindig egy kicsit bevezető van, azért. Elhamarkodott kijelentésem volt. Akarunk egy kicsit gyorsabban menni? Nem, jó. Something like the field guide when I was a student. Ja, ide jövünk vissza, nem? Nem. De... Why don't you cast Revelio on this bust and see what details the field guide can provide? Revelio.
Na, most akkor mostantól tudom megnyitni végre, igen. Jó. És mi lett a kurzorommal? Ja. Jó van. Ügyes vagyok, semmi gond. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that. Inside and outside. Na, innentől kezdve Revelio Legacy lesz a játék. Tehát ez az a pont, amikor elérkeztünk ide. No time to waste. You've classes to attend. Most azt nem csinálom meg azokat, mert az nem főküldetés, és már mennék, meg már csinálnám, de... Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Na. Igen, szuper. Nagyon jó. Milyen rendes tőle, nem? And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. Jó van, You kicsit can get haladhatnánk almost gyorsabban anywhere in is. the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Ezt használni akarom. Én nem lehet. Jó, tudom, ez... That's all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Ez így van. Happily, Ha ugye your professors have felejtettem agreed mindent, to mindent create kell tanulni. additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Jaj, ez most amúgy... Na igen, itt van az a rész, amit így gondolkoztam, hogy most hogy csináljam. De hát, nem tudom, egyelőre nem. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Jaj. Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress.
Na, ez olyan, mint egy telefon Come find me egyébként. in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Gyakorlatilag ez a könyv, ez egy régi okos telefon igazából, ennyi varázsvilágban. Segít, meg minden, és még le is nyomoznak vele. Hát, zseniális. Na, hol van ez a... Le akartam itt... Ezt csak azért is le akarom már, bocsánat. Ó, van itt sok amúgy. Ezt nagyon szeretem, ezt a szökőkutat. Szép. Itt lumoszónak. Na jó van, szóval igen, csináljuk. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our later Hát, arrival? zseni vagyok, Jami. I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lenne akkor, ha elmondanám amúgy. Most például biztos, hogy beavatkozott volna. Tehát most a játék tuti nem hagyta volna, biztos megérkezett volna, és beleszólt volna a dologba. Tehát ebbe biztos vagyok. Na, tehát. Ugyebár, igen, itt le is írja nekünk, nem tudom miért akarom elmagyarázni, hát tudtok ti is olvasni, nem? Tehát itt vannak a fő küldetéseink. Meg majd lesz egyéb is. Na, hát mondjuk, mit ez legyen. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Hát igen, ez egy olyan iskola, ami tényleg az életre készít fel, nem úgy, mint más iskolák. Na, amúgy ugye van ilyenünk. Ezt nem nagyon szoktam használni, de ez is tök menő, gondoltam megmutatom, meg hát is ott írta, hogy próbáljuk ki. És akkor így mutatja, hogy merre kell menni. Úgyhogy ja. Igen, sajnos nekem még mindig sokat fog várni tölteni a játék. Így, hogy veszem is föl. Egyébként alapból, ha játszok, nem ennyire lassú, de... De így sajnos igen. Cica? Nincs cica. Így szokott lenni cica. De valahol van, mert hallod. De ott a cica! Hello! Mi kijött a falból, vagy mi? Cica! Na, ez muszáj volt, ez a nyávogásunk nagyon vicces, de ez muszáj volt megsimogatni, mert igen. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him. Hello? Megjöttem. Tök jó, hogy az órák mindig csak arra várnak, hogy én megérkezzek. 8000 évig is nem lesz óra, hogyha én nem jövök meg. Hát igen, igen. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie.
So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take Nagyon home bírom ezt a with a professzort, passion amúgy. and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks. Egyébként zseniálisak, szóval, hogy annyira sok egyéniség van, tehát majd meglátjátok, aki még nem tudja. Én nagyon, szerintem nagyon jól megcsinálták ezt is, hogy mindenki egy más-más személyiség. Anyone? Anyone? Hmm? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio! That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Már is felejtettem. Az első órán már ez van. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Ezzel én is egyetértek. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the Sokkal test, könnyebb jó right? hangulatba tanulni. Örömteli hang, érted? Meghalod. So why Persze, hogy don't ennek we is have our most new kell student idegesíteni start us engem. off? Imádom. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of the excellent control there. Splendid! That's it! Köszönöm, köszönöm. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. What's this? Ez most nem volt jó ötlet, mert nem is azt akartam húzni, de nem baj, legalább izgalmasabb. There we go. Na most kockáztassunk.
Ez nem volt szép. That is how it's done. És nem bírom lelökni. Hát... Quite impressive. Csalajáték! Let us make this a bit more interesting, shall we? De szép ez az épület is. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Watch this. Yes! I will get you back for that. Ez az. Most már jobb. Ajjaj. Jó, nem tud lelökni, jó, oké. There we go. Nem akarok kockáztatni. Splendid! Here we go! Tudjátok, ez ilyen taktika volt az előbb, hogy bénának tetteted magad. Aki szokott velem lolozni, azt tudja, miről beszélünk. Így, ez lehet sok lök. Nem? Jó. Mondjuk, Remarkable. hát ez nagyon menő. Amúgy is nyertem volna, de ez hát ez nem semmi. Very good, both of you. Well done. Köszönöm. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. A word, if you You'd would. be using it on clothing, to be precise. You wanted to speak with You me, know it won't Professor. work on I humans. did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Ez nem kifejezés. Outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Na. Meg is vagyunk. Ezzel a csodálatos főküldetés teljesítéssel, szintlépés, minden van. Yeah!
Nos, hát igazából én úgy gondolom, hogy ennyi elég is volt folytatásnak, mert nem akarok nagyon hosszú videót csinálni. Tudom, hogy azt nem szeretitek, még ha izgalmasabb is talán ez, mint mondjuk egy SSO-s feladat, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, lehet, hogy szívesebben néznétek tovább, de én inkább egy picit megvárakoztatnálak titeket a folytatással, ha nem gond. Nyugodtan írjátok meg, hogy szeretnétek egyébként a folytatást, de egyelőre még úgy vagyok vele, hogy akármi lesz, akkor is folytatom, aztán meglátjuk, hogy meddig haladunk, hogy kivisszük, vagy nem visszük ki. És ugye, ahogy említettem, itt csak főküldetések lesznek, szóval ahhoz, hogy majd tudjak a későbbiekben is tovább haladni, ahhoz majd nyilván én a háttérbe csinálgatni fogom a mellékküldetéseket, és úgyhogy ne lepődjetek meg, ha itt még én 2-es szintű vagyok, az következő alkalomra már több leszek, de az elején ez még nem annyira lényeges, majd ez a későbbiekben lesz inkább így. Hát köszönöm szépen, hogyha velem voltatok és végignéztétek ezt a videót, remélem, hogy tetszett, mert én nagyon szeretem ezt a játékot, és találkozunk legközelebb. Cicasztok!